A háború kitörése óta másodszor jár Ukrajnában a szocialisták és demokraták delegációja. A gazdasági kapcsolatok mellett a kisebbségek helyzetéről is egyeztettek ukrán kollégáikkal. Kijevből kapcsoljuk Mesterházi Attilát. Aki a szocialisták és demokraták elnöke, és valóban Kijevben. Jó estét kívánok, elnök úr! Jó estét kívánok! Miről tárgyaltak? Kezdjük a hivatalos részével, aztán inkább a benyomásaira leszek kíváncsi. Egy együttműködési megállapodást írtunk alá az egyik ukrán parlamenti párttal, Dmitro Razumkov formációjával, egy ellenzéki politikus. Korábban egyébként ő vezette Zelenszkij pártját, ő volt a házelnök, a pártelnök is, aztán elváltak az útjaik, és most vele írtunk alá egy olyan együttműködési megállapodást, ami arról szól, hogy a két ország kapcsolatát hogyan lehetne javítani, hogyan lehetne segíteni a gazdasági kapcsolatokat, a kulturális kapcsolatok, a kisebbségnek a helyzetét, és emellett természetesen számos más politikai formációval is tárgyaltunk. Mi is kíváncsiak voltunk arra, hogy ők hogyan látják a mostani helyzetet, milyen problémákkal szembesülnek, és nekünk is van egy összehasonlítási alapunk, hiszen talán 8 hónappal ezelőtt már jártunk itt, és nagyjából ugyanezekkel a partnerekkel tudtunk is találkozni akkor. És hogyha az összehasonlítást megteszi, mi változott ez alatt a 8 hónap alatt Kijevben, Ukrajnában? Hát én jelentős változásokat tapasztaltam. Tehát én úgy látom, hogy 8 hónappal ezelőtt nagyon egységes volt a politikai elit Ukrajnában. Most mi belecsöppettünk olyan parlamenti vitába, ami a sorozási törvénynek a módosításáról szólt, tehát hogyan lehet több embert mozgósítani ebben a háborúban. Volt egy frakciók, ellenzék, kormánypárt közötti vita, van is arról, ami, hogy hogyan változtatja meg a házelnök például az ukrán házszabályokat, ugye ez Magyarországon is megtörtént egy oldalon. Úgy tűnik itt is egy oldalon akarnak ezen változtatni. Most éppen a mai napnak a híre, hogy az egyik képviselő, ellenzéki képviselő kezdeményezte az ukrán parlament elnökének az elmozdítását ezek miatt, a botrányok miatt. Tehát úgy látom, hogy belecsöppentünk mi is egyfajta belpolitikai háborúba is, ami zajlik. Tehát nem csak egy háború zajlik Oroszországgal, ami hát nyomaszi ezt az országot látható módon, hanem elkezdődött egy belpolitikai háborúskodás is, ami egészen biztosan nem teszi jót az országnak, nem teszi jót az itt élő embereknek. A háborúról és a békéről mennyit beszéltek, és mennyit beszélgettek önök az emberekkel erről? Tulajdonképpen ez az egyik legfőbb, hiszen a sorozásról szóló törvény is azt jelenti, hogy le akarják csökkenteni 27 évről 25 évre a besorozható fiataloknak a korhatárát. Ez jelentős, majdnem 6 millió embert érinthet Ukrajnában, úgyhogy értelemszerűen kialakult egy társadalmi vita is, hiszen a fronton szolgáló katonák szeretnék, hogyha leváltanák őket, és ugye friss erők érkeznének, és hát akik meg eddig nem vonultak be, természetesen nem feltétlenül akarnak most lelkesen ebben a háborúban részt venni, hiszen nagyon sok tapasztalásuk van már a háború szörnyűségeiről. A békének látják esélyét azok a politikusok, akikkel beszéltek, és hogyha esetleg igen, akkor mi módon? Nagyon érdekes, mert ez a kérdés így ilyen formában nem merül föl, abban a formában merül föl, most mindjárt érteni fogja, hogy mire utalok, hogy szeretnének sikert elérni, hogy az oroszokat úgymond kiűzni innét Ukrajnából, valamilyen formában megnyerni ezt a háborút, de látszik, hogy van egyfajta ilyen patthelyzet a harcvonalaknál, hiszen azért most már ez úgy tűnik, mint egy, nekem azt mondták, körülbelül olyan 10-15 kilométeres sávban, tulajdonképpen nincsen más, mint technikai eszköz és egyfajta megfigyelés, mert abban a pillanatban, hogy valaki belép ebbe a 15 kilométeres zónába a két harcoló fél között, akkor vagy az egyik, vagy a másik technikával, lövészekkel, drónokkal megsemmisíti ezeket az eszközöket. Tehát igazából arról, miről az ukrán vezérkari főnök beszélt, hogy kialakult egy patthelyzet, azt azért itt is ilyen módon értelmezik a politikusok. A magyar politika, a magyar külpolitika, vagy éppen Orbán Viktor Ukrajnával kapcsolatos pénzügyi gondolatai, amik most a brüsszeli vitákat jelentik, ez mennyire került szóba, és mi az álláspontjuk ott? Abszolút dominálta, ugye én is például rákérdeztem Poroshenko elnöknek a
az útjára Orbán Viktorhoz, hogy mi volt a motiváció, hogy mit szerettek volna elérni, de természetesen ők is érdeklődtek afelől, hogy vajon miért van ez a nagyon erős elutasítás, ellenállása az Orbán kormány részéről. Ugye decemberben módosították, hál' Istennek, a kisebbségekről szóló törvény, tehát most, ha minden jól megy, akkor a gyakorlatban is visszakapják a magyar kisebbségek a korábban megszerzett jogaikat. Ez szerintem egy nagyon jó lépés és hasznos lépés volt. Ezt azért elmondtuk a partnereinknek, hogy ez egy fontos elvárás volt, nem csak a kormány részéről, hanem az ellenzéki pártok részéről is. És hát kíváncsian várják, hogy vajon tényleg megérkezik-e Kijevbe Orbán Viktor a következő hetekben, hiszen szintén mai hír, itt is tudósítottak róla, hogy Szijjártó Péter Ungvárra készül tárgyalni az ukrán kollégájával. Úgyhogy kíváncsian várják, hogy valóban megvalósul-e ez a találkozás, és valóban a magyar miniszterelnök ellátogat-e Kijevbe, és változtat-e valamit a pozícióján, hiszen azok a hírek, hogy újra és újra blokkolni akarja az Ukrajnának szánt segélyeket, ezért ez itt nem, hát finoman fogalmazva, aggodalommal tölti el őket. Ha egy magyar magyar politikus elmegy Kijevbe, mondjuk ebben az esetben ön, kell a külügyel egyeztetni arról, hogy ő mit szeretne, és kére valamit tőle a külügy, hogy mit képviselje? Nem, ellenzéki képviselőként erre nincsen szükség. Annyit én természetesen megtettem, hogy a nagykövetséget értesítettem róla, hogy itt leszünk Kijevben, és hogy van egy ilyen szándékunk, hogy meglátogatjuk újra a politikai partnereinket itt. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos dolog az, hogy legyen egy józan partneri viszony az ukrán politika és a magyar politika között, mert most egy kicsit hiszterizálta a viszony, én úgy látom, és bizony ennek a határon túli magyarok is megihatják a levét, sőt, hát hogyha kicsit távlatosabban gondolkodunk, azért itt egy komoly újjáépítésre lesz szükség Ukrajnában, és bizony nagyon sok magyar vállalkozónak lehetne itt feladata, hogy részt vegyenek, ez a magyar gazdaságot dinamizálhatná, de hogyha ilyen rossz a viszony, akkor bizony a magyar cégek sem fognak tudni lehetőséghez jutni, úgyhogy én azért próbálok tenni valamit így a saját magunk szűkösebb eszközeivel, hogy lássák, hogy nem minden politikus, nem minden magyar politikai szereplő osztja azt a nézetet, amit Orbán Viktor képvisel. Tehát, hogy igenis van értelme Ukrajna támogatásának, igenis látjuk, hogy vannak problémák Ukrajnában, a korrupciótól kezdve sok minden másig, de ettől függetlenül szerintem hosszú távon az egy teljesen szuverén döntése kell, hogy legyen Ukrajnának, hogy csatlakozni kívánja az Európai Unióhoz vagy a NATO-hoz, és ha ebben mi a tapasztalatainkat meg tudjuk osztani, hogy mi hogyan tárgyaltunk, hogy ment végbe ez a folyamat mindkét szervezet esetében, szerintem ez hasznos lehet az ukrán partnereknek, és ha van egy ilyen normális politikai viszony, ha van például egy együttműködési megállapodás egy ukrán politikai csoporttal, párttal, akkor bizony az talán segíthet a magyar kisebbségeknek is, segíthet a két ország közötti kapcsolatoknak az építésében, és segíthet adott esetben a magyar gazdaságnak is majd a jövőben. Legyen úgy, Mesterházi Attilát kapcsoltuk Kijevben. Köszönöm szépen. Én köszönöm szépen, jó éjszakát.